Jó napot kívánok a Gödi Televízió nézőinek, a Mozog Velünk sportmagazint látják, Vasvári Ferenc vagyok. Mai adásunkban szerepel kézilabda, labdarúgás, valamint jiu-jitsu. Már is kezdünk. A labdajátékok esetében hamarosan kezdődnek a tavaszi fordulók, mi Tuza Józseffel, a GSL labdarúgó szakosztálynak felnőtt edzőjével beszélgettünk mindenről. A Gödi Sport Egyesület felnőtt labdarúgói számára március 1-én kezdődnek a tavaszi fordulók. Hogyan sikerül a felkészülés? Van egy tartalmas tél előtt vagyunk, vagy most már van, amit be is fejeztünk a felkészülésbe. Január 8-án kezdtük el a felnőtt csapattal a mozgást, ugyanis két helyre is beneveztem a csapatot. A Pest megyei Labdarúgó Szövetség írt ki egy futball hétvége néven futó teremtornát futszál keretek között, illetve van egy nagypályás műfős bajnokság, amit a Fáy utcában játszunk, ott már három fordulón túl vagyunk, van előttünk még három mérkőzés, ez azért jó, mert nem kell ellenfeleket keresni, szervezett kultúrát keretek között tudunk mozogni, ami itt nem biztos, hogy megadatik, mert kisebb területen tudunk edzeni, illetve a teremtornán bejutottunk a négyes döntőbe, ami ülő lesz, most ezen a héten erre készültünk. Tavaszi bajnokság alkalmából, fordulók alkalmából, akik számítanak a legnagyobb riválisoknak? Hát az ősszel már megismertünk minden ellenfelünket, ugye a felén túl vagyunk, így a Dunakeszi Kinizs és a Piliszent Iván fog valószínűleg harcolni az aranyéremért, ugyanis a bajnok az fölkerül a megye egy osztályba. Mi szeretnénk a dobogóra odaférni, ami benne is van a társaságban, éppen azért csinálunk egy tartalmas felkészülést. Fiúk milyen erőben vannak? Egyre jobb erőben vannak, nyilván az elején még utol kellett érni a karácsonyi begli dolgaikat, de rendben vagyunk, alakul a dolog. Menet közben van valami taktikai változtatás az edző fejében? Igazából egy a társaság. Van egy 20 fős keretünk most már évek óta. Oda annyi van most a nagypályás mérkőzéseken, hogy 3-4 21 éven aluli játékost az ifiből mindig kölcsönkérek, és próbálgatom őket, hogy ugye 1-2 év múlva a felnőttbe is számításba tudom-e venni őket, vagy nem. És milyen az utánpótlás itt a GSM belül, hogy látod? Rendben van, jó munkát végeznek a kollégák. Maradjunk még mindig a bajnokságoknál, a kézilabdázók esetében Tőzsér Tibor edzőt kérdeztük. Február első hétvégén egy komoly tornán vett részt a GSF felnőtt női kézilabda csapata. Milyen eredmények születtek? Ugye február 1-én és 2-án Szarvasra kaptunk meghívást a szarvasi kézilabda csapattól egy tornára. A torna elnevezése az a bajnokok tornája volt. Az adta az apropóját ennek az elnevezésnek, hogy az MB2-es csoportoknak a jelenleg az őszi fordulók után első helyezett csapatait hívták meg. A csapatok az a Szarvas vett részt, ugye, mint házigazda, ugye a Gödiese, mi mint meghívottak, a Balmazújváros csapata, a Dabas csapata, a Tököl csapata vett részt a tornán. Egy színvonalasnak mondható torna volt, hogy a szombaton és vasárnap zajlott. Szombaton is két mérkőzést játszottunk, vasárnap is két mérkőzést. Az hamar kiderült ugye a mérkőzéseken, hogy ezeknél a csapatoknál sokkal magasabb színvonalon műveljük a kézilabdát. Ugye minden csapatot 20 gól alatt tudtunk tartani a mérkőzéseken, és átlagban olyan 16 gól különbségeket tudtunk a csapatok a mérkőzések közé helyezni. Ez látja ezt is, hogy ugye ez a csapat már a csapatunk, ez nem MB2-es, hanem az MB1B-nek egy középmezőnyében tudna elhelyezkedni a mostani erőviszonyokban. Ez a torna ugye remek lehetőség volt felmérni azt, hogy jelenleg hol tart a csapat ugye a felkészülésbe. Ugye, ha nézők esetleg nem tudják, február 16-án itthon fogjuk kezdeni a bajnokságot a Kinizsivel, aki jelenleg harmadik, úgyhogy egy komoly mérkőzésre lehet számítani. Ez este 6 órakor fog kezdődni vasárnap, 16-án, február. És ugye ez a torna előtte két héttel volt, úgyhogy én azt mondhatom, hogy nagyjából a bajnoki szezonra rajtra készen áll a csapat. Mind védekezésben, mind támadásban meg tudtuk valósítani azokat
az elvárásokat, amire ugye gyakoroltunk a felkészülési időszak alatt. Jó mérkőzéseket tudtunk játszani, ugye lehetőség nyílt arra ezen a tornán, hogy új játékosokat, a fiatal játékosoknak több játék lehetőséget tudjunk adni, esetleg beilleszkedési lehetőséget a csapatba, és én azt gondolom, hogy csapatépítés szempontjából sem volt utolsó a torna, úgyhogy sikeres tornát zártunk, ugye első helyen végeztünk, mind a négy meccsünket simán nagy gólarányú győzelemmel meg tudtuk nyerni, és a torna gólkirálynője az 33 góllal Tóth Tímea lett, ami még esetleg érdekes, ugye ő is a Gödnek a játékosa. Említetted, hogy 16-án kezdődnek a tavaszi fordulók. Minek örülnél, milyen reális esélye van a csapatnak a bajnoki szezon végeztével eredmény tekintetében? Hát én azt gondolom, hogy ugye a csapat összetételét tekintve egy elég erős csapatunk van, aki már látogatott ki mérkőzésre, az tudhatja, hogy régi NB1-es játékosokkal vagyunk teletűzdelve, többszörös válogatottal. Azt mondhatom, hogy Európa, sőt világ híres játékosokkal. Én azt gondolom, hogy az egyetlen elfogadható eredmény az, hogy megnyerjük a bajnokságot, amire én azt gondolom, hogy minden reális esélyünk megvan. Említetted, hogy a csapat az NB1-B-s szintet már vastagon megüti. Van-e esély a feljutásra? Én azt gondolom, hogy minden esély adott, mind játékos állományban, mind szponzorációlag is. Én úgy gondolom, hogy a szakosztályvezető Dankó István az teljes mellszélességgel áll a csapat mögött, mint egyedüli főszponzor, és természetesen az önkormányzat is nagy segítséget nyújt a csapatnak. Én azt gondolom, hogy a jövőre nézve itt ugye azt szeretnénk, főként Németh András segédletével, hogy itt egy stabil NB1-B-s csapatot tudjunk létrehozni, működtetni. Ugye, és akkor itt lehetőség nyílik ugye arra, hogy egy olyan tengelyt létrehozni itt, ami Dunakeszi, Göd, Vác tekintetében, hogy itt a játékosoknak minden szinten meglegyenek a játék lehetőségei, NB2-ben, NB1-ben, és adott esetben, hogyha olyan képesség, akkor NB1-ben is akár. Korábbi adásainkban már foglalkoztunk a Gödön is űzhető különböző harcművészetekkel, most a Gödi Diásport Egyesület Jiu-Jitsu szakosztályának bemutatása következik. A Gödi Diásport Egyesület berkein belül a harmadik esztendeje működik a Jiu-Jitsu szakosztály. Miért pont ez a sportág, és onnan jött az ihlet? Miért pont ez a sportág? 15 éves koromban kezdtem, úgyhogy most már 30 éve csinálom ezt a csodálatos harcművészetet. Világéletemben karatézni akartam, karatézni szerettem volna, de így hozta az élet, hogy Jiu-Jitsu. Most már így utólag visszagondolva nagyon nem bánom, hogy erre sodort az élet. Szerintem ez az egyik legváltozatosabb harcművészet, legjobban használható az utcán, fejleszti a testet, lelket, úgyhogy ezért. Mik a jiu-jitsunak a legfontosabb ismérvei, paraméterei? Hát a nagy közönség ismeri a karatét, meg ismeri a judót. Olyan, mint hogyha ezt a kettőt egybe raknánk, tehát itt vannak ütések, rúgások, vannak dobások, elvezetések. A filmekben a Steven Seagal csinálja, ő tulajdonképpen aikidós, de van egy olyan, vagy volt egy olyan harcművészet, aminek az volt a neve, hogy aikijutsu, ebből alakult ki a jiu-jitsu, és ebből alakult ki az aikido is. De amit a Steven Seagal filmekben lehet látni, az inkább aikijutsu, tehát közelebb áll a jiu-jitsuhoz. Van ennek valami különösebb filozófiája, vagy szellemisége, mint ami általában így a küzdősportokra, vagy a harcművészetekre elmondható? Hát mivel ezt is a szamurájuktól örököltük, ezt a harcművészetet, ezért különbözik egy fotballtól, vagy egy magasugrástól, ahol az van, hogy menj oda, fiam, ugord át, aztán viszontlátásra. Itt párosával csináljuk a gyakorlatokat, tehát ez olyan tanulóknak, akinek nehéz a beilleszkedés társaságba, vagy egyszerűen fegyelmezetlen, nagyon nagy segítséget ad. És amúgy egy vészhelyzetben mennyire tud uralkodni magán egy ilyen jiu-jitsut magas szinten művelő ember? Nagyon. Pont most itt a gyerekedzésen
megkérdeztem. Aki régebb óta jár, az mindenki tudja rá választ, aki újabb, az nem. Mindig meg szoktam kérdezni, hogy a harcművészetben kit kell legyőznünk. És itt is, akik most jöttek, frissen kezdők, mindenki mondta, hogy hát az ellenfelet. Akik régebb óta járnak, meg hát itt a felnőtteket megkérdezzük, ők már tudják, hogy a harcművészetben saját magunkat kell legyőzni. Ez az első. És ha ez működik, akkor utána lehet fókuszálni az ellenfélre. Te hogy fogalmaznád meg, hogy a harcművészet és a küzdősport között mi a különbség? A harcművészetben nagyobb hangsúlyt fektetünk a szellemi útra. Egy küzdősportban ott igazándiból az van, hogy az ember álljon oda a zsákhoz, üssön le minél többet, minél jobban bírja a kiképzést, tehát tüdővel abban 3 percben föl tudja maradni a szőnyegen. Már benne van a nevében, hogy küzdősport. Itt nem az a cél, hogy most megöljük egymást, hanem az a cél, hogy szabályozott keretek között meg tudjunk mérkőzni, de itt nagyon sok tiltott technika van, vagy olyan technika, ami egy harcművészetben abszolút megengedett, mert ott, mivel mondtam az előbb, hogy a szamurájoktól örököltük ezt a dolgot, ott nem az volt, hogy ki hány ponttal megy haza, hanem ki az, aki hazamegy, és ki az, aki nem megy haza. Úgyhogy szerintem utcán ez a leghasználhatóbb. Láttam itt az edzés, előző edzésen egész kicsi gyerekek is voltak, most egész nagy, mondjuk így kamaszok, tehát elég népes a táborotok. Mennyire népszerű itt Göd és Dunakeszi környékén ez a jiu-jitsu sportág? Hát gyerekek azok elég sűrűn vannak, én már óvodában van egy csoportom, az óvodából nagyon sokan jönnek át utána, amikor elkerülnek az óvodából különböző iskolákba, akkor általában mindig ilyen rémült szemmel néznek, hogy de hát én nem abban az iskolában megyek, ahol az edzés van, mondtam, hogy semmi baj, mert bárhonnan lehet jönni. Ugye mi tulajdonképpen a Gödi Diáksport Egyesületnek vagyunk a jiu-jitsu szakosztálya, itt működünk Dunakeszin, ezek ilyen helygondok miatt, mert elég kevés terem van Gödön, ami használható, és emiatt működünk itt. Úgyhogy elég sokan vannak. Amellett, hogy harcművészetről van szó, szoktatok-e versenyekre járni? Szoktunk. Általában a Kenpo versenyeken veszünk részt, mert a Kenponak a szabályrendszere áll legközelebb a mi harcművészetünkhöz. Rendszeresen a Magyar Kenpo Szövetségnek a versenyén szoktunk elindulni. Egész jó eredményekkel. Tavaly volt egy ilyen utánpótlás versenynek hívják, olyan versenyzőkkel lehet indulni, akik 18 hónapnál nem régebb óta versenyeznek, illetve nem régebb óta űzik ezt a harcművészetet, küzdősportot. Itt indultak felnőttek is tőlünk, indultak gyerekek is, arany ezüst érmekkel jöttünk haza. A legjobb eredményünk az Kenpo világbajnokságon, világbajnoki aranyérem, meg egy világbajnok ezüstérmünk van. Hova lehet még fejlődni? Az ember az élete végéig fejlődik, tehát itt nem lehet azt mondani, hogy én elértem egy szintet, na és itt most hátradőlök és megállok. Akikkel én találkoztam, ilyen idősebb japán mesterek, 70, 80, már majdnem 90 éves, ő ugyanúgy minden nap gyakorol, tehát ezt nem, egyszerűen nem lehet abba hagyni. Hogyha elkapja az embert a gépszély, akkor én is mai napig gyakorlok. Szoktak járni külföldi mesterek? Előbb említetted, hogy azért kapcsolatban álltok ilyen emberekkel. Igen. Szoktak minden évben általában van mi az IMAF-hoz tartozunk, ez a Nemzetközi Harcművészeti Szövetség. Ez a Japánnak az egyik legnagyobb harcművészeti szövetsége. Ebben vannak különböző szakágak. Van karate, judo, jiu-jitsu, jaido, aikido, és minden évben van a megrendezésre kerül ez a európai ilyen találkozó, és ide szoktak ellátogatni japán mesterek, itt felügyelik az egész éves munkánkat. A ruhának van-e valami jellegzetessége? Hát összevetve a karatésok ruhájával, a karategi az egy egyszerű vászon, mivel a karatéból ott általában ütések, rugások vannak, nem nagyon jellemző az, hogy most megragadjuk egymás ruháját, és a ruhánál fogva cibáljuk egymást. A mi ruházatunk az közelebb áll a judo ruházathoz, mert ugye a judósok azok a ruhánál fogva dobálják egymást jobbra-balra. Judósok, aikidósok, meg mi használjuk ezt a rizszövésű ruhát. Én mindig szoktam mondani a gyerekeknek, amikor megveszik az első ruhát, és akkor anyuka jön nagy lelkesen, hogy hú, de szép, meg ki van mosva, és általában ki szokták mosni az övet is. Én erre mondom mindig azt, hogy az övet az soha nem mossuk. Az öv az ugye fehér övvel indulnak a kezdők, a mestereknek az öve az a fekete öv. Tulajdonképpen 6. dantól fölfelé van ez a piros-fehér öv, amit csak ilyen összejövetelekkor vesznek föl a mesterek, meg van a bíboröv, ez a 9. danos mestereknek az öve.
Egyébként ők is fekete övet szoktak hordani, csak ilyen ünnepélyes alkalmarkon veszik fel ezeket az öveket. Tehát itt szoktam mondani az anyukáknak, hogy övet nem mosunk, az elkezd szépen a fehér öv elkezd szürkülni, és akkor egyre sötétebb és sötétebb lesz, és egyszer csak fekete öv lesz belőle. Van egy nagyon szép jelvény, mondhatni jelvény a melkosodon. Ez mit jelképez? Ez a Nemzetközi Harcmész Szövetségnek a jelvénye. Mivel ehhez a szövetséghez tartozunk, ezért mindenkinek a ruháján megtalálható. Műsorunkat programajánlóval folytatjuk. Bring the action. Teremfoci és éjszakai röplabdatorna február második felében. A Gödi Sirály Közhasznú Egyesület két Gödön már hagyományos szabadidősport eseményt rendez februárban a Balázsovics János sportcsarnokban. A 35 éven felülieknek kiírt aranypertli teremlabdarúgó tornára február 15-én szombaton reggel 8:30-tól kerül sor. A Réka elnevezésű éjszakai röplabdatornát február 22-én szintén szombaton rendezik, a kezdés időpontja délután 13:30. A szervezők nem csak a csapatokat, játékosokat, hanem az érdeklődőket is szeretettel várják a felsőgödi Balázsovics sportcsarnokban. Ennyi fért mai adásunkban, a Mozog Velünk sportmagazint látták. Egy hét múlva ismét várom önöket, akkor bemutattunk egy különleges sportágat, a korfbalt, melynek képeivel most búcsúzunk. Ne feledjék, www.göditémák.hu. Egy hét múlva várom önöket, viszontlátásra!